Igen. Van még. Hang megy. Nem. Hát most mondasz valamit, hogy nem. Mitől vonzó egy nő? Sokan rögtön a vonzóság egyenlő, hogy jól nézel ki külsőleg, de szerintem mindenképpen ugye a Krisztus, aki szépé tesz minket, és akkor leszünk szépek, hogyha őről beszélünk, és őt tudjuk magunkon keresztül, a szavainkon keresztül megmutatni. És úgy gondolom, hogy ugye egy olyan személyiség, a személyisége, ami szép legyen először is, és ugye a tulajdonságai. Kedvesség, meg hasonlók. A mai világban rengeteg olyan impulzus kapunk kívülről, amit ugye nő teljesen más képet kap, egy torz képet, és ezért elég ritkán érzi magát igazán egy nő szépnek, és szerintem, hogyha elfogadjuk úgymond azt, hogy Isten minket olyan a teremtett, amilyennek vagyunk, és úgymond azt szokták mondani, hogy ha elhiszem magamról, hogy szép vagyok és értékes vagyok úgy, hogy Isten teremtett, akkor ez belülről sugárzik belőlünk, és szerintem, hogyha valaki ezt így gondolja, az látszik a kisugárzásán, a mosolyán. Én azt gondolom, hogy az igazi szépség belülről jön, hogy tudom azt, hogy ki vagyok én Krisztusban. Hogy ő teremtett olyanra, amilyen vagyok kívül, és ő adott nekem tulajdonságokat is, és ő akarja fejleszteni a jellememet, és ő akar formálni, és akarja használni azokat a tehetségeket, vagy ajándékokat, amiket adott nekem, és amitől én szépnek érzem magam, hogyha az Istennel való kapcsolatom rendjén van, akkor általában magamat Istennek szépnek érezzem, és úgy járok, mert úgy látom magamat, ahogyan ő lát, és így el vagyok belülről örömmel, és csak így megyek, és tudom, hogy vagyok, aki vagyok, és kész. Tehát valahogy így az ember így elkezdi magát így, ő külsőleg is így felmérni, hogy milyen adottságai vannak, és azért lesz olyan, amit így megszeret magában. Valahogy így ez a szépségében is megmutatkozik. Tehát, hogyha egy nő tudja azt, hogy ő kicsoda Istenben, kicsoda Krisztusban, akkor valahogy így egy másfajta szépséget is így magára tud ölteni, hogy a lelkéből a szépség, ami teljessé válik, ez így ki tud sugározni. És akkor már nem csak a szemszíneden fogsz így csodálkozni, hanem tényleg azon, hogy a személyiségeden keresztül úgymond a lelked szépsége is meg tud mutatkozni, és ez nagyon szépé tud tenni egy nő, ahogy beszél, ahogy másokkal beszél, ahogy az édesanyjával beszél, ahogy mondjuk egy állattal beszél, ahogy egy állattal bánik, hogy amilyen a lelkében a gyengétség, a kedvesség. Ami tényleg, ami így a női nemre magára jellemző, hogy igen, a fiúkban is így van, hogy nyilván ők is kedvesek, mert nyilván ők így gyengédek, de nem az a fajta, mint amit kifejezetten a nőknek tervezett Isten. Nekem is nagyon sok gondom volt ezzel a szépség dologgal, hogy én is a világi szépségnek próbáltam sokáig megfelelni, és nem tudtam magamra úgy tekinteni, hogy egyébként én tényleg egy szép nő vagyok, hogy engem Isten szépnek teremtett, vagy a nőben van egy ilyen női szépség, ami nincs máshol a világban. Szerintem az igazi szépség az, hogy igényes vagy, hogy figyelsz magadra, figyelsz arra, hogy nézzél ki. És ez nem feltétlenül az, hogy most minden nap 2 órát a tükör előtt töltök azért, hogy valami elviselhető külsőt varázsoljak magamra, hanem az, hogy alapvetően tiszta szeretnék lenni, és ezt nem csak a hihetetlenül fontos a lelki tisztaság. Tényleg szerintem egyszerűen sugárzik az emberből az, ami benne van, és az az igazi szépség, amikor nem csak így, nem csak a 2 óra a tükör előtt hozta meg a gyümölcsét, hanem az egész eddigi munka, amit belefektettünk abba, hogy mi belül is szépek legyünk és tiszták legyünk. Semmiképpen sem attól, hogy mennyi mindent ken magára. Tehát semmiképpen nem ettől lesz szép valaki. Az igazi szépség talán nem csak a külső szépség ből áll, hanem a belső szépségből is. Ami meg ugye bár a lelki tulajdonságaink, hogy milyenek vagyunk más emberekkel. Hát mindenképp szerintem akkor a legszebb az ember, amikor ő maga, és mosolyog. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy a lányok is például mosolyognak sokat. Például szerintem az szép egy nőben, hogyha van tartása. Ha van egyéni véleménye, de azt nem tolja túl. Tehát hogyha van egy kis magabiztossága, igazából az is persze belejátszik, hogy
ami az ő stílusa, azt igenis merje viselni, ahogy, amiben jól érzi magát, akkor az is a részévé válik. Mert hiába vesz fel egy lány szoros farmert, meg ilyen olyan bőrruhát, hogyha nem, az nem ő, nem tudja jól viselni, vagy egyszerűen nem önmaga benne, akkor attól még, hogy a ruhadarab szép, őt nem teszi azzá. Úgyhogy szerintem mindenképp a ruhaviselet is egy, a magabiztosságot is tükrözheti, de nem az a minden. Nagyon fontos a lányoknak a lelke, tényleg ahogy ugyan viselkedik másokkal, magamban is meg kell találnom azokat, amiket nem szeretni. Nem mindig könnyű, de a hibáimból tanulok, és az is mindig egy előrelépés. Hogy a szépség az szerintem egy elég relatív dolog, vagy hát valószínűleg mindenki szerint ez egy relatív dolog, és nekem tényleg sokat segített az, amikor erre így rájöttem, hogy nekem nem kell az, hogy mindenki szépnek gondoljon. Valaki azt fogja gondolni rólam, hogy én szerint szép vagyok, valaki azt fogja gondolni, hogy átlagos, valaki szerint nem vagyok csinos, és de nekem, tehát hogy ezt kaptam Istentől, ezt a testet, így ezt a külsőt, ezt az arcot, és hogy így ebbe kell kihoznom ugye úgymond a maximumot, ami kifejez engem, aki én vagyok, és nem kell az, hogy mindenki szépnek tesszen, hanem csak kész vagyok, ez aki én vagyok. Fontos szerintem az, hogy az ember önkifejezőnek érezze magát, tehát ne akarj olyan lenni, mint valaki más. Tehát olyankor érzem általában jól magamat a bőrömben, amikor úgy érzem, hogy így rám néznek az emberek, és így nagyjából le tudják vonni valami benyomás, hogy ki vagyok én, vagy milyen vagyok. Egyébként szerintem ez egy olyan kérdés, amit egyre nehezen ma megválaszolni. Az, amitől én tényleg szépnek érzem magamat, vagy amitől úgy érzem, hogy a külvilágtól jó visszaigazolást kapok, mert hogy a visszaigazolást kapok, az igazából az ilyen elérhetetlen szépségideálok, amiket reklámokban, posztereken, a közösségi médián láthatunk, ilyen tökéletes testideálok, tökéletes életideálok, és szerintem, hogyha azt nézzük, hogy én mitől érzem magamat szépnek, akkor igazából ezeket a másoktól ilyen visszaigazolásokat, az szerintem, hogyha ezt el tudom engedni, akkor igazából már előrébb járok. Ezzel gondolkoztam sokat, és szerintem először így a testi szépség jutott, tehát az a külső, akár én, nálam így ez az arc az első, amit így, ami ilyen prioritás, vagy nem is tudom, tehát hogy a mosoly, a szem, tehát ahogy ez az arcmimika, de gondolkoztam ezekben a lelki szépségben is, és egy nőnél az a legszebb, hogyha alázatos, meg ez a szerető, az aki ilyen, ez a tipikus anyatípus, de ezt így ki tudja mutatni mások szerint, mások felé, és ez nagyon meglátszik egyébként. Ja, a szelídség szerintem szép, meg az tényleg, hogy Istenből nyeri az erejét valaki, és benne bízik. Hát egy nő szerintem akkor szép, hogyha jó a kisugárzása. Meg szerintem az is fontos, hogy ilyen ápolt legyen, szóval azt szerintem tök csinni, hogy ilyen tip-top, meg ilyen. Nem is az, hogy annyira jól nézzenek ilyen ruhái, csak hogy nem tudom, szóval, hogy adjon magára, azért látszom, hogy nem tudom. Nem most kellett fel az ágyba, hanem azért fésülködött, meg ilyenek, hogy hát érted. Meg, ja, hát ilyen mosolygós legyen. Szóval ilyen kis kedves. Meg én akkor érzem magam szépnek, hogyha meg van mosva a hajam. Szóval... Hát erre nem tudom. Szóval, illetve hát, ugye... Na, ez a nehéz kérdés. Valakinek mondjuk a kék szem az, ami valamiben így el tud merülni, hogy az ilyen óceán, egy kacsingas. Hogy ez egy... Jó, akkor most, jó. Jó. De megvágjam saját magamnak, mert szerintem csak sokat kell dolgozni. Nem, el tudom mondani. Szóval, na, tényleg az akkor, hogy újra kezdjem, vagy most folytassam? Megmutogatok. Hogy látszik az, hogy én itt... Mosolygós legyen. Jó, nem muszáj, most semmi gáz, hogyha valakinek nem ér a személyisége. Most ott még ugyanolyan vonzó. Ja, lehet, hogy másnak meg azt egy cigért, hogy nem folyamatosan duma. Meg már meg a mosolygós, hát más. Ja, igen.